Csökkennek az albérlet árak Miskolcon is. A kialakult járványhelyzet az ingatlan piacot is nagyban befolyásolja. Sokkal több kiadó lakás van, mint amennyi bérlő. Az elmúlt hetekben mintegy 10-15%-kal csökkentek az albérletek árai, de a szakember szerint még olcsóbbak lesznek a bérleti díjak. Mindez a járványhelyzet végén visszarendeződik, és az albérlet árak is elindulnak majd felfelé. Jelen esetben itt a szövegben azt látjuk, hogy a bérleti díj 60 ezer forint plusz rezsi, plusz közös költség, viszont a hirdetésben már, ami felugrik és megad, az már csak 50 ezer. Így csökkentik a tulajdonosok a kiadó lakásaik bérleti díját. A járványhelyzet az albérletpiacot is átrendezte. Egyre több a kiadó ingatlan, miközben a kereslet jelentősen csökkent. Ennek egyik oka, hogy több egyetemista is visszaadta a bérletét. A másik pedig, hogy a járványhelyzetben az Airbnb, vagyis a rövidebb időszakokra történő lakáskiadás leállt. Akinek volt fölösleges lakása most, hogy plusz jövedelemhez jusson, ő is arra gondolt, hogy esetleg kiadná. Azok az Airbnb-s tulajdonosok, akik eddig napi szinten adták ki, most ugye ez a piac megszűnt, ők is a hosszú távú bérbeadásba gondolkodnak. Elmentek az egyetemisták, hazautaztak, akik egyetemistáknak adták ki, ők is fölkerültek erre a palettára. Az elmúlt hetekben mintegy 10-15%-kal csökkentek az albérletek árai, de a szakember szerint még olcsóbbak lesznek a bérleti díjak. A következő fázis az lesz, hogy sokkal többen kezdik el csökkenteni, mindaddig a szintig, amíg a megfelelő bérlők nem jelentkeznek. Ugye mivel most a bérlők elég keves számban vannak jelen a piacon, ezért ez még tovább várható, akár egy 20-30%-ban is tudok gondolkodni. Az ingatlan szakértők szerint mindez a járványhelyzet végén visszarendeződik, és az albérletárak is elindulnak majd felfelé.